teszel a bódba? Mi volna, te csepet odára mennél, nem látni. Gyere hát. Kevinko, nem az nem cucu. Azt ad bácsinak. Várják. Mindeket. Az oda bácsinak pénzt. Menj el haza. Mutasd ma, mit vettál. Mutasd meg anyának oda, mit vettál. Mit vettál nekem? Cucut. Cucut. Az nem... Azt hagyjad, ez neked van ott.